Megfigyeli a BKV a dolgozói közösségi oldalait, egy most nyilvánosságra került hangfelvétel szerint a társasági kapcsolatok irodavezetője kapta utasításba, hogy nézzék a munkavállalók oldalait és kiemelten figyeljék Nemes Gábor, a BKV igazgatósági tagjának posztjait. A közlekedési vállalat vezetése azonban határozottan visszautasítja az idézett hanganyagok kapcsán tett feltételezéseket. A Pásztor Erzsieknek ki van adva, hogy figyelik a Facebookot, nem a tiédét, hanem úgy általánosságban főleg a Nemesét, azt minden nap nézi. Ezen a hangfelvételen azt állítják, hogy a BKV társadalmi kapcsolatok irodavezetője utasításba kapta, figyelje meg a dolgozók közösségi bejegyzéseit. Név szerint kiemelték Nemes Gábort, aki korábban szakszervezeti vezető volt. A most már a DK-ban politizáló, BKV igazgatósági tagsággal rendelkező Nemes azt mondja, korábban is előfordult, hogy problémája lett valakinek abból, hogy a közösségi oldalra posztolt. A jó édes akárkét annak, aki ezen rendszámú autóbuszt kiadtam a forgalomba, mert egész nap csak szenvedtem vele. Most valaki ezt a posztot kimásolta, bevitte a munkáltatónak is. Nemes Gábor szerint arra is volt példa, hogy fegyelmi eljárás indult a közlekedési vállalatnál, mert egy buszvezető szűk körben, egy zárt csoportban kritikát fogalmazott meg. Tulajdonképpen felelősségre kívánták vonni az illetőt, a járvezetőt. Ezt annak idején sikerült megakadályozni, de mondom még egyszer, az én esetemben, amikor tulajdonképpen nem egy zárt csoportban teszek semmilyen nyilatkozatot, vagy nyilvánulok meg valamilyen formában, azért egy érdekes, hogy energiát kell fordítani egy cégnek. Az Egységes Közlekedési Szakszervezethez még nem érkezett ilyen jelzés a dolgozóktól. A jogszabály azt mondja ki, hogy nem lehet olyat megosztani, ami a munkáltatóra nézve negatív lenne. De én ezzel a jogszabályon nem igazából értek egyet. Egy biztos, hogy ha valótlan az állítás, akkor annak nincs helye sem közösségi oldalon, sem másút. Ha valós az állítás, akkor meg gyakorlatilag majdnem mindegy, hogy ezt most a dolgozó, vagy az utas, vagy a bárki osztja meg, mert tudjuk a tényeket. A híradónk által megkérdezett szakember szerint bevált gyakorlat, hogy a cégek figyelemmel kísérik a dolgozók online életét. Hogyha a munkáltató nem feltétlenül csekkolja napi szinten azokat a posztokat, amiket a munkavállalók megosztanak, akkor is érdemes erre odafigyelni, hiszen az önfeljelentés tipikus esete lehet az, hogyha például betegség miatt nem megyünk be a munkahelyünkre, viszont lelkesen posztolunk mondjuk más helyszínről, vagy éppen azt mutatjuk meg, hogy mit csinálunk éppen. A BKV írásban reagált megkeresésünkre, amiben a vállalat vezetése határozottan visszautasítja az idézett hanganyag kapcsán tett feltételezéseket, illetve állításokat. A közlekedési cég soha nem figyelt meg senkit, és a jövőben sem kíván megfigyelni senkit. A társaság megteszi a megfelelő jogi lépéseket.